Dicsértessék a Jézus Krisztus! Tisztelettel és szeretettel köszöntöm kedves nézőinket. Nyár van, és a nyári időszakban nagyon sok katolikus keresztény fiatalnak van egy fix időpont bejelölve a naptárában, egy fix időintervallum, ez pedig az egerszalóki találkozó. Erről fogunk beszélgetni vendégeimmel. Köszöntöm stúdiónkban Galó Gábor atyát, a Főegyházmegye ifjúsági referensét, és Federicné Varhola Reginát, az ifjúsági iroda vezetőjét, a program koordinátorát. Köszönöm szépen, hogy időt szakítottatok arra, hogy beszélgessünk erről a programról, hiszen időről időre újabb és újabb dolgok merülnek fel. Most ez ugye a 33. alkalom, amikor összejönnek a fiatalok. Hogyan újulhat meg egy ilyen találkozó, immár 33-szor? Először is köszöntöm mindazokat, kikhez hangunk elér, és ezúton hallják meg egerszalóknak hívó szózatát. 33 év, mikor valami elkezdődött, bátran hívhatjuk egy csodának. Viharban született, ellenszélben még 33 évvel ezelőtt ez a találkozó, és mély gyökereket eresztett. Jó látni, jó visszatekinteni erre 33 évre, és mindig érezzük újra és újra, hogy az üzenet ma is értékes és valós. Bízom benne, hogy megérzik az ősi gyökerek az újult fényt, így a 33. alkalommal is, mert a tudat, hogy Egerszaló krisztusi korba lépett, szinte már kínálta az idei mottót. Járd végig. Utal nyilván arra az útra, mi Krisztus Urunk emberként itt a földön megtett értünk, hogy elment értünk a végsőkig. Mindent megadván ahhoz, megmutatván ahhoz, hogy mit kell tenni az embernek, mit kell a lelkeknek vállalniuk, hogy egy szerencsés, tiszta úton elérjék életük célját. Megújulni Egerszalók nem is igazán akar. Egerszalók nem újul, hanem újít. Minket, lelkeket, ifjú szíveket törekszik üzenni és bátorítani, hogy higgyük erősen, az, aki értünk elment a végsőkig a szeretetben. Krisztus Urunk kísér bennünket földi életünk útján. A megszentelt élet éve van. Egerszalók mindig is együtt rezgett a világegyház témaköreivel. Mindig törekedett az ifjú szíveket megszondázni, milyen kérdéseik vannak. És jó az a tudat, hogy Egerszalók nem olyan kérdésekre válaszol, miket senki nem tesz fel, hanem igaz kérdésekre válaszol. Megszentelt élet éve. Mit jelent az, hogy szent élet? A szentség fogalma. Sok embernek még ez sem kellőképpen letisztult, hogy a házasság szentsége például. Egyszerűen megfogalmazva talán mondhatjuk, hogy ha egy házasság Isten szándéka szerint köttetik meg, abban benne él az Isten. Mit jelent tehát, hogy megszentelt élet? Hogy benne él az Isten. Járd végig a motto, hozzáfűzhetnénk, hogy hogyan. Családban, közösségben, boldogan, vidáman, járd végig szentül. És ki a szent? Talán idén Egerszalók leginkább a választ erre keresi. Barsi Balázsról szépen fogalmaztam meg valamelyik beszédében, hogy szent az, aki lélegzi az Istent. Talán tovább gondolva, ki nem akar családot, holnapot, ünnepet Isten nélkül. Nem akar Isten nélküli lépéseket tenni ezen a földön. És Egerszalók ad bátorítást ehhez, hogy higgyék erősen, nem is kell Isten nélkül lépéseket tenni ebben a világban, csak vele érdemes és vele jó haladni előre egy olyan úton, amihez ad a lélek elegendő erőt, hogy azt végigjárjuk, és legyen életünk így egy emelkedő haladás. Nagyon fontos, hogy a motto, a vezérfonala az előadásoknak, a beszélgetéseknek, ennek a többnapos együttlétnek. Adódik tehát a kérdés, hogy hogyan történik a motto kiválasztása, hiszen ez egy súlyponti kérdés, nagyon fontos, hogy mi lesz a középpontja az együttlétnek. Pontosan így van. A tavalyi mottónk rád építek. Most ezt tovább gondolva a megszentelt élet évében, átelmélkedve hoztuk meg ezt a
iránymutató, két bátorító szót lényegében, hogy járd végig, mert úgy minden benne van. Sugallja azt, hogy az élet nem arra van, hogy feladjuk, és a keresztény küldetés, a keresztény hivatás még inkább nem arra való, hogy feladjuk, hogy végigjárni azt az utat, amit garantáltan az élettől kaptunk. Kaptunk életet, kaptunk feladatot. Először is ki akarjuk emelni újult erővel, hogy az élet egy ajándék, egy csoda, mit nem szabad feladni. Ezt tovább gondoljuk, és hogy érdemes az utat végigjárni a lélek erejéből, Krisztus követve, vállalván a szeretetet, annak totális felvállalását. Ha az ember egy ilyen utat jár végig, célba ér, visszatekint, és hisszük, hogy minden ragyogni fog, oda átról is. Nagyon fontos, hogy a megfelelő lelki töltet mellett a körülmények is olyanok legyenek, hogy ez a zarándoklat, mert hiszen tekinthetjük zarándoklatnak, nem szállodában szállnak meg a fiatalok, a résztvevők, hanem egy kicsit táboribb körülmények között, de hogy mégis azért ez megfelelő legyen, és hogy megfelelő hírverése legyen, eljusson a fiatalokhoz maga az üzenet, maga a hír, és hogy kedvet csináljanak arra, hogy eljöjjenek. Hogyan történik mindez a hírverése, hogyan történt ebben az esztendőben? Minden évben igyekszünk a kor igényeit, illetve ritmusát figyelembe venni, és az a tapasztalatunk, hogy amíg régebben nagyon fontos volt az, hogy plakátokon hirdessék, a plébániákra kitegyék, iskolákba kitegyék, addig ez átterelődött, az internet korát éljük, és ugye fiatalokhoz szólunk, egyre inkább a közösségi oldalakra, illetve e-mailt is többen néznek, olvasnak, úgyhogy a plakát mellett, illetve az, hogy a személyes meghívások mellett, amit a fiatalok is ugyanolyan nagyon szeretettel tesznek meg, és hívják egymást, megjelentünk különböző közösségi oldalakon is, és azt látjuk, hogy nagyon nagy érdeklődés van a találkozó iránt, és hát ennek azért nagyon fontos része azt is, hogy ugye megelőzőleg úgy kell kiválasztani az előadókat, a vendégeket, hogy az sok emberhez eljusson, és felkeltse az érdeklődésüket. Úgyhogy erre nagyon nagy hangsúlyt fektettünk, illetve ami még nagyon nagy elemi lényege a találkozónak, én úgy gondolom, és ezt mindig szívügyem hangsúlyozni, hogy önkéntesekkel valósítjuk meg a találkozó előzetes szervezését is és lebonyolítását is, és már a rendezői fiatal csapatot, aki ott szolgálni fogja a résztvevőket, egy olyan 40-50 főre tehető, hogy az őrzést is, meg mindenféle technikai dolgokat lebonyolítunk. Őket is úgy választjuk ki már sok hónappal azelőtt, hogy ők is vigyék a hírt, legyenek evangelizátorok, és ne csak rendezőségbe hívjanak meg másokat, hanem résztvevőként is, és azt gondolom, hogy ez nagyon-nagyon működik, és ennek nagyon-nagyon örülünk. Majd Reginát megkérjük, hogy az előadók közül egy néhányat soroljon, de előtte beszéljünk arról, ami szintén egy nagyon fontos jellemzője és építőköve a szalóki találkozóknak, ezek a kisebb csoportok, a kisebb közösségek, a kicsit irányított beszélgetések, ahol tényleg a fiatalok egymás közt tudnak problémákról beszélni, őszintén beszélni, mert egy nagyobb plénum előtt adott esetben nem hozakodik elő az ember egy lelki dilemmájával, vagy egy problémájával, amit egy kisebb közösségben meg tud tenni. Ennek mi a jelentősége? A meghíváshoz még annyit, hogy kit már egyszer szíven talált Egelszalóknak az üzenete és a varázsa, az már apostollá válik, és lélektől lélekig, szívtől szívig invitálja az újabb embereket. És vannak Egelszalóknak, válasz a kérdésre, állandó részei, egy kiforrott stratégiája, hogy az élet minden szegmenséből hívunk meg előadókat. Grafikus művész lesz idén, professzor, sebész, kiváló zenekarok, családapák, de lesznek a megszentelt életnek közösségeiből szerzetesek, kik felvázolnak nyilván mottóhoz kapcsolódóan egy megtett utat.
tanúságtétel, visszatekintés, amely kínál kérdéseket, és ezt mindig kis csoportokban átbeszéljük. 10-12 fő csoportokban, hol a csoportvezetők lényeglátóan igyekeznek mederben tartani a folyamatát a beszélgetéseknek, és ott közösen keresnek válaszokat. És ott már felmerülnek akár mélyebb gondolatok is, amelyekből a fiatalok megérzik, hogy bár nincs a bölcsek köve nálunk, de mégis kapnak olyan válaszokat, amelyek az életben úgy tudják őket irányítani, hogy megtalálják azt a megelégedettséget, amit a keresztény hitből fakadó szeretetben meg tudnak minden nap élni. És akkor nevezzünk néven néhány előadót, és akkor a zenekarokból is szemezgessünk egy picit. Nagyon sok ismert név található az idei programban is. Igen, talán akit a leginkább ismer a közönség, az dr. Csókai András, idegsebész agykutató, ugye ő nemzetközileg is elismert, és ő is elfogadta meghívásunkat, illetve, amint Gábor atya is említette, Simon András grafikus művész, aki ugye az egyvonalas rajzairól és a gondolatairól nagyon ismert. Ő is közöttünk lesz, velük beszélgetni is lehet, tehát hogy ugye műhelyi sávokat is most kialakítottunk a programba, ahol ugye nem kis csoportban és nem beszélgetésként, de mégis egy kicsit interaktívabban lehet nem csak az előadókkal találkozni, majd de a szerzetes rendekkel, közösségekkel, mozgalmakkal a felállított sátorakban, de itt lesz Béri László Renátó karmelita atya is, aki egyre nagyobb népszerűségre tesz szert, mert fiatal, karizmatikus, lendületes, és azt gondoltuk, hogy jó, hogyha látják a fiatalok, hogy nem csak idős szerzetesek vannak, akikkel találkozhatnak, hanem bizony fiatalok is, és ő is egész nap, pénteki napon velünk lesz, és mondta, hogy nagyon szívesen lesz a fiatalok között végig. A szalézi mozgalomtól, illetve a szalézi rendtől egy lengyel nővért sikerült felkérni, találni, aki egyébként az ifjúsági ügyekért felelős a renden belül, Éva Gamon nővér, aki Egerbe is volt egyébként itt sokáig a fiatalok között, úgyhogy biztos emlékeznek rá sokan. És mellette azt is szerettük volna bemutatni, így a szerzetes rendekhez kötődve, hogy bizony mennyi munkát tudnak beletenni a fiatalok is civilként, és itt lesz közöttünk Csány Marcell, aki 5 évig vezette a szalézi ifjúsági mozgalomnak a ifjúsági tagozatát, illetve referensként segítette a szerzett munkáját, és az ő tapasztalatairól fog majd beszámolni. És a könnyedebb, vagy hogy mondjam, az együttesek részéről szerdán a Kicsi Hang versenyeklő együttes lesz körünkben, Felvidékről, akit nagyon-nagyon kedvelnek, ugye a közösségi oldalakon is, ahogy megnéztük az ő oldalaikat is, hogy általuk is nagyon sokan ellátogatnak a mi oldalunkra, úgyhogy azt gondolom, hogy egy ilyen kulturális vonalat, ugye ők megzenésített versek jönnek közénk, de hívőként ők is személyes tanulságot tudnak tenni az életük során, hogy mi mindent járnak végén művészként is, és családapa, családanyaként is, ezt sem szeretnénk eltitkolni, ezt a szándékunkat. A pénteki nap során egy passiójátékkal érkezik hozzánk a Berceli ifjúsági csapat, akik nagyon színvonalas produkcióval fognak érkezni. Ugyanis ugye a péntek az mindig egy kicsit a lelki gyakorlati vonalban az elmélyülést, a bűnbánati dolgok felindulását, felindítását szolgálja, hogy elmélyedünk, és akkor a szombatra így vezetődünk át, ami inkább már az öröm, a keresztény öröm, az evangélium megélése, a fesztivál jelleg erősödése,
és szombat délután ezért körünkbe lesz a For You a Kapella együttes is, illetve ismét színpadra lép a Páter Rock együttes is, hogy ha már Egri egyházmegyés atyáink köröttük, a fiatalok között lesznek 5 napon keresztül, akkor ez nekünk mindig fontos, hogy meglássák azt a fiatalok, hogy nem csak a Szent Misén vannak ott, nem csak a gyóntatásban vesznek részt, sőt nem is csak a szervezésben, hanem bizony ilyen rockosabb vonulaton is meg lehet szólaltatni azt, hogy az Isten mindenben, és hogy ezen az úton is el lehet hozzájutni, majd pedig a Kapocs zenekar vállalta el, hogy a szombati Szent Mise előtt egy koncertet is ad, mert ők is egyre inkább az evangelizáció területén kívánják szolgálni a fiatalokat is, de ugye a hívőket általában, és ugye a körmenetünk szombat este az elmaradhatatlan a fáklyás felvonulással, azt is nagyon szokták szeretni, úgyhogy azt gondolom, hogy mindenki találhat az idei programban is magának kedvére valót, de hát nem utolsó sorban talán velük illet volna kezdeni, hogy hát Kerényi atya elsősorban nagyon de annyira evidens, nagy szeretettel, igen, hív és vár mindenkit, nyitó előadás is, a záró előadás is az övé, hiszen az ő hittantáborából nőtt ki a szalóki találkozó, de körünkben lesz Érsek úr is, Ternyák Csaba Érsek úr is, a nyitó Szent Misében Palánki püspök úr tavi beszéddel várja, vagy készül, elvállalta, hogy csónakról szól a fiatalokhoz, illetve ő fogja a záró Szent Misét is celebrálni. Úgyhogy azt gondolom, hogy egy tartalmas programot tudunk kínálni a résztvevőknek. Szalóknak szinte védjegye ez a fajta sokszínűség, hogy nagyon sok irányból közelítik meg magát a központi témát is, és a fiataloknak, és lélekben fiataloknak egy olyan komplex programot adnak, ami egyszerre irányítja a figyelmet Jézus Krisztusra, és egyszerre a közösségre. Nagyon fontos jellemző az is, hogy világiak is hitet tesznek, hitet vallanak, hiszen a fiatalok elé így lehet példát állítani. Egy kultúrmisszió, egy lélekmisszió, egy közösségi megújulás. Bízom benne, hogy idén is sokan fogják végigjárni az idei Jeggelszalókot, és egy olyan megújult képet kapnak az egyházról és a közösségről, hogy megújult szívvel tudnak énekelve, emelkedve haladni előre. És akkor egy picit nézzük a szárazabb dolgokat, hogyan lehet jelentkezni, mi az előzetes jelentkezés módja a helyszínen, hogyan lehet a praktikus információkat kérjük szépen. Nagyon fontos, hogy ez egy sátortábor, tehát fedett szállást senkinek nem tudunk biztosítani, és ez a regisztráció előtt, vagy mielőtt bárki útnak indulna, hogy ugyan a programok azt gondolom vonzóak, de hogy ez egy sátortábor, nagy örömünkre egyébként ez a fiatalokat egyáltalán nem tántorítja el, mert a higiéniai feltételeket mindig igyekszünk javítani, és épített zuhanyzó, illetve WC-kkel, mobil WC-kkel is igyekszünk minél komfortosabbá tenni, még a sátortábor jelleget is. A regisztráció az úgy zajlik, hogy nem szükséges, tehát hogy elégséges csak a helyszínen regisztrálni, tehát nem feltétele annak, hogy ha valaki nem regisztrál, akkor nem jöhet, mert egyes programjainkra is be tudnak jönni a résztvevők, az érdeklődők, de olyan nagy az igény, és mindenki kérdezi, hogy hol lehet és mikortól lehet regisztrálni, hogy egy regisztrációs űrlapot készítettünk, hogy aki buzog a vágytól, hogy
jelezze, illetve azért nekünk is megkönnyíti, mert a regisztrációhoz az, aki végig az 5 nap alatt velünk tart, az egy ilyen szép szalókos pólót többféle színben készítettünk, és azt is kap ajándékba, és ugye ennek a technikai lebonyolítását is segíti, illetve gyorsabbá teszi azért a regisztrációt, hogy mond egy nevet, oké, és akkor megkapja a pólóját. Tehát, hogy azért praktikus szempontjai vannak, de mondom, hogyha valaki előző nap határozza el, hogy valamelyik programra ki szeretne látogatni, azt is várjuk szeretettel. Úgyhogy, illetve azért azt elmondjuk főleg a szülőknek, mert a korosztály egy olyan 16-tól 25-ig szóló üzenettel várjuk a korosztály számára, tehát hogy az előadók nekik üzennek, vagy nekik készülnek, mert azért nyilván egy kamaszodó, vagy egy ifjú léleknek teljesen más az életbeni alkata, vagy hogy mondjam, ráhangolódása a dolgokra, mint mondjuk egy 30-40-50 éveseknek, de őket is várjuk szeretettel, és ők is szívesen jönnek, mert hát lélekben bárki lehet, és maradhat fiatal, az a jó, de az üzenet, a fő üzenet a fiataloknak szól, és mivel ugye 16-18 évesek is szép számmal jönnek, ezért a szülőknek mondjuk megnyugtatásként, hogy ez egy lezárt táborterületen van ez a sátortábor, amit 24 órában őrzünk, mindenki kap egy regisztrációs kártyát, és az önkénteseink ellenőrzik ezt, hogy akinek nincs bilétája, azt megkérjük, hogy fáradjon a regisztrációhoz, és igényeljen ilyen kártyát, hogy megóvjuk a tábor biztonságát, az értékek őrzését. Egészségügyi ellátásunk is van, tehát, hogy egy szakavatott szakember várja a fiatalokat, illetve segíti a mi munkánkat, hogyha bárkinek bármi olyan egészségügyi dolga akad, vagy ne adja Isten, de mentőt kell hívni, akkor ő tudja ezt megítélni. Úgyhogy egészségügyileg is felkészülünk, úgyhogy mi várunk mindenkit szeretettel. És akkor még mondjuk el azt, hogy ezt a regisztrációs lapot hol lehet elérni, aki, ahogy mondtad, buzog a vágytól, hogy már most jelezze és biztosítva érezze magát. Igen, a honlapunkon, a www.szalókitalálkozók.hu weboldalon, de ha valaki beírja, hogy Egerszalóki Ifjúsági Találkozó és Lelki Gyakorlat a keresőbe, akkor első helyen hozza ki az oldalunkat, és ott nagyon könnyű tájékozódni, egy elég átlátható honlapunk van, programmenüvel, előregisztrációval, technikai információkkal, házi renddel, tehát a szülők is tudnak informálódni minden kapcsolattal, elérhetőséggel, és nagyon szívesen adunk felvilágosítást bárkinek. Gábor atyát, egy a beszélgetés végén arra kérem, hogy egy záró gondolatot mondjon még, egy kis lelki útravalóval buzdítsuk azokat, akik még esetleg nem döntöttek, vagy még most fogják eldönteni. Hiszem, hogy minden ember tudja, hogy számára is van egy út megfestve, amit ha végigjár, akkor érezni fogja azt a boldogító csodát, hogy nem volt egyedül az úton, hanem valaki segítette. Mert nincs ember, aki élete végén, ha visszatekint, ne találjon benne valamilyen megköszönni valót, hogy valamiért hálát adjon. És Egerszaló képes szemeinket felnyitni, nyitott szívvel, hogyha részt veszünk a találkozón, akkor azt a csodát kínálja, hogy rádöbbenünk arra, hogy kezünket fogja valaki. Egy úton kísér, egy áldott úton, mely minden embernek itt a földön, ki megszületett, fel van kínálva, hogy megtalálja a békét, megtalálja szívének azt a nyugalmát, amit csak Isten adhat meg, és ha rábízzuk földi életünk útját, ő betölti szívünk vágyait. Találkozunk Egerszalókon, járjuk végig, és a Szent Hitben újuljunk meg, hogy fiatalnak, idősnek, Istennek, kis és nagy gyermekeinek van a földön hivatásuk
és küldetésük. Köszönöm szépen ezt a záró gondolatot, és köszönöm szépen a beszélgetést. Mindenkit buzdíthatunk, hogy vegyen részt az Egerszalóki ifjúsági találkozón, ha ebbe a korosztályba tartozik, vagy ha ideje és az érdeklődés engedi. Nagyon fontos információ, hogy a Szent István Televízió élőben közvetíti a találkozó szentmiséit, és az előadások néhány hónapos késéssel, csúsztatással az interneten is fenn lesznek. Meg lehet nézni a korábbi előadásokat is, és néhány hónap múlva majd az aktuálisokat is. Köszönöm szépen még egyszer a beszélgetést, kedves nézőnknek pedig köszönöm a megtisztelő figyelmet. Dicsértessék a Jézus Krisztus!